Fürkész! Fürkész! Ez az, dolgozd meg. Finoman, úgy van. Ilyenkor már fogadod a fogókáját és nem kell benne legyél. Úgy van, megsimogatod a fejét, állás, bravo, ügyes vagy, áll a lányút, megáll, tovább, ez nagyon szép, bravo. Javítsd a fogása, nem jó, nem látom mindent, te látod. Jó. Oké. Azért mondom, hogy mire kell odafigyelni menet közben. Kihúzod a végére, ha dolgozik, megkapja. Nem teljesen, csak akkor engeded. Legyen benne életben, azért nem dolgozik. Látod? Belebújsz, visszabújsz, ránézel a Istvánra, akkor fogunk kereszteni. Második beleállásra akarunk kereszteni. Ne menj oda be, mert alatta lesz a bórát. Ezt! Kapja. Ez az, övé. Fiatal apádnak. Bravo, nagyon dicsérd meg. Jaj, de okos! Szuper, nagyon jó volt.